A magyar futball bölcsője, szokták mondani, az új Puskás Aréna mögött meghúzódó 1896-ban épült millenáris pályára, erre a sporttelepre, amelyet most itt meglátogattunk. Ez a helyszín szolgált a magyar válogatott otthonául a 20. század első éveiben, egészen 1911-ig. Itt játszották az első klubközi mérkőzést és a magyar futball történetének első mérkőzését is. Az 1890-es években már szerte Európában futballoztak, Magyarországon azonban csak szorványos kísérletek történtek erre, jó rész utazók által hazahozott labdákkal, baráti társaságok játszottak, illetve egy-két tornatanár volt az, aki a diákok körében megpróbálta elterjeszteni ezt a sportágot. Jelentősen megváltozott a helyzet 1896-ban, megrendezték az első olimpiát, ahol Magyarország meglehetősen szépen szerepelt, a sport is egyre inkább a nyilvánosság előtt egy fontos terület lett, és ekkoriban került ide Svájcból egy Raj Ferenc nevű egyetemista, aki egy labdát is magával hozott, és 1897 elején a BTC művezetője, mai szóval edzője, Iszer Károly volt az, aki Raj Ferencet is elvitte magával a BTC edzésére, és elmesélte a szabályokat, és rendszeres tréningbe fogtak a BTC sportolói. Ekkoriban azért már más csapatoknak, más kluboknak a sportolói érdeklődését is felkeltette a sportág, tehát elkezdtek trenírozni a műegyetemisták, az MTK-sok, a Magyar Úszóegylet tagjai, de egyértelműen a BTC volt az úttörője ennek a sportágnak, és hát ekkoriban gyakorlatilag az egyetlen komoly szabadtéri versenypálya az a millenáris volt. Használt ruhadarabokat hoztunk magunkkal, és a fázósabbak a játék elején még téli kabátban játszottak. Régi cipő, sőt néhány játékosnál csizma egészítette ki a felszerelést. Hosszú nadrágunkat térdig feltűrtük, s hóolvadásos, latyakos talajon vettük át rajtól a helyszíni utasításokat. A lucskos talajon cipőink rongyán állottak, de sáros ruháinkban is jó kedvel mozogtunk. Késő este lett, mire bevonultunk átöltözködni az őr szűkös bódéjába. De miként épült meg a magyar labdarúgás őstörténetének szentélye? A kezdetekről szólva vissza kell utaznunk az időben a honfoglalás 1000. évfordulója alkalmából szervezett grandiózus eseménysorhoz. 1896-ban ünnepségek keretében a nagy kiállítás mellett ennek kísérő programjaként egy sportverseny sorozatot is terveztek, szerveztek, sőt egy rövid ideig úgy tűnt, hogy ez a sportverseny, ez akár lehet az első modernkori olimpiai játékok is. Ez nem egészen így történt, de a versenyekre sor került, és ennek helyszín kellett. A szabadtéri eseményekre egy pályát kellett létesíteni, ezért akkor építettek ide, erre a helyszínre, tehát a Csömöri út Pesti végére, a mai Szabó József utcára egy akkor modernnek számító sporttelepet. Ez egy ideiglenes sporttelepnek vagy pályának épült, vagy tervezték, hiszen egy fél évig működött volna, hogyha a sportolók nem ragaszkodnak hozzá, és nem éli túl az ünnepség sorozatot. Kik voltak a magyar sporttörténetnek azon jeles alakjai, akár sportolók, akár sportvezetők, akiknek a pályafutása, a munkássága a millenárishoz kötődik? Ha már az első olimpiát említettem, mindjárt az első olimpiai bajnokunkat is említeni kell, hiszen az egyik egyesület, amelyik rendszeresen használta ezt a pályát az első években, a BTC volt, amelyiknek színeiben nyert olimpiát Hajós Alfréd. Itt akkor persze úszóra nem volt, tehát nem úszásban szerepelt ő ezen a pályán, hanem atlétaként, labdarúgóként, a BTC bajnokaként, illetve később, amikor a pályát átépítették, akkor az új pálya tervezőjeként. Hajós Alfréd pályára lépett az első nemzetközi mérkőzésen is. A BTC a bécsi, jobbára angolokból álló Cricket and Football Club elleni 1897. októberi ütközetén, és saját későbbi elbeszélése szerint egészen különleges tapasztalattal gazdagodott. Egy alkalommal nagy lendülettel az osztrák kapu felé tartottam.
Flavin, a közel 2 méter magas angol középfedezet elállta az utamat, s a labdát is elvette tőlem. Nagyon bosszantott az eset, és amikor ismételten elkanalazta előttem a labdát, nem a labdát igyekeztem visszaszerezni, hanem a közönség nagy tetszésétől kísérve a földre penderítettem. Flavinnek természetesen nem tetszett a labda elvételnek ez a módja, amelyet a bíró füttye is szabályellenesnek minősített, s dühös pillantás kíséretében valami angol káromkodást hallatott. Pardon, mondtam kissé megszeppenve. No pardon, volt a válasz, és ettől kezdve el voltam készülve arra, hogy nem kerülöm el a sorsomat. Nem is erőltettem a közelharcot, de már a vérbeli futballjátékos lelke élt bennem, és egy eredményesnek indult támadásnál valahogy mégis sikerült előle elkaparintanom a labdát. Szabaddá vált az út előttem a kapu felé. Úgy tűnt fel, mintha nevetett volna, s amint mögöttem loholt, meg is szólalt. Very well, boy. De amikor a kapu közelébe értem, a 2 hátvéd, a Lowe testvérpár könyörtelenül a földre terített, és Flavin volt az, aki segített föltápászkodni, miközben gyöngéden porolta le rólam a rám tapadt sarat. Még ma is meghatottan emlékszem vissza erre a jelenetre, amely megismertetett a fair play-vel, a győztesnek kijáró elismeréssel, a legyőzött fél megbecsülésével. Itt a millenárison virradt a 20. század a magyar futball legaktívabb képviselőire, a rendhagyó Szilveszter leírása alapján a szó szoros értelmében. Másik emlékezetes kunstja volt a bohém sportembereknek, amikor az új évszázad köszöntésére szilveszter éjjelén jókedvűen kimentek a milleniumi pályára, és éjfél előtt néhány perccel játékhoz fogtak, és játszottak addig, míg tartott az éjféli harangszó. A havas talaj, a sűrű hóesés, a víg hangulat és a homály a csatárok kezére játszott. A rövid meccs eredménye 3-3 lett. A 20. század első gólját pedig alkalmasint magyar futballista Faubel Gusztáv lőtte. Többször is fejlődött a pálya. Tehát egyrészt az 1896-os versenyek után volt egy jó fél éves, vagy majdnem egy éves átmenet, amikor bizonytalan volt, hogy egyáltalán sikerül megmenteni a pályát. Ekkor széthordták a lelátókat, tehát ezt követően tulajdonképpen újra kellett építeni a pálya környezetét, ami kiszolgálta a labdarúgást, hiszen elsősorban a labdarúgás szentélye lett ez. 97-ben ugye itt rendezték az első nyilvános meccset, ugyancsak 97 őszén itt rendezték az első klubközi és nemzetközi meccset, és később a válogatott 11-ig egy kivételével valamennyi hazai meccsét ezen a pályán játszotta. Ekkor ez a pálya ugyan még mindig falalátókkal, de 14 000 néző, 15 000 néző volt a maximum, amit hivatalosan be tudott fogadni. Ezt 11-et követően, ahogy megépültek a nagy klubstadionok, tehát a Fradi és az MTK pályája elsősorban, de az UTE pálya is nagyobb volt, mint ez, akkor elvitték innen a válogatott mérkőzéseket. Jó részt a klubmeccseket is, hiszen korábban az első időszakban a bajnokság szinte valamennyi meccsét ezen a pályán játszották, és a totálisan leromlott pályát már a kerékpárosok uralták, vagy tartották valamilyen szinten fönn, és a kerékpár világbajnokság volt az 1928, amikor ez a pálya megújult. Teljesen újraépült, akkor már vasbeton szerkezetű lelátóval és beton pályával, akkor Európa egyik legmodernebb és leggyorsabb pályája volt ez. Hogyha igazán fontos és nagy mérkőzést szeretnék kiemelni, akkor 2 tudnék megemlíteni. Az egyik az 1900-as BTC Szlávia mérkőzés. Abban az időben kezdett elterjedni, hogy húsvétkor külföldi csapatok érkeznek Magyarországra. Ezek az idénynek a legnagyobb attrakciói voltak. Tehát abban az időben még nem a magyar bajnoki rangadók jelentették a nagy attrakciót, hanem amikor jelentős külföldi csapatok érkeznek Magyarországra. A Szlávia pedig gyakorlatilag Európa egyik legjobb csapata volt. A sajtóhírek szerint 7000 néző érkezett ki erre a mérkőzésre. Egyébként tumultózus jelenetek voltak már a belépésnél, és szinte verekedtek a nézők a jegyekért, és mérkőzés közben pedig még a pályára is beszaladtak emberek. A másik ilyen fontos mérkőzés, amit ki tudok emelni, az 1908. júniusában az angol válogatott érkezett ide. Ez azért volt nagy dolog, mert
Az angol válogatott addig soha nem hagyta el Nagy-Britanniát. Ez volt az első külföldi útjuk. Először Bécsbe utaztak, a FIFA kongresszus tiszteletére játszottak 2 meccset az osztrák válogatottal, aztán hajón érkeztek ide Budapestre. Egy hétköznapi mérkőzésen ilyen 7-8 ezer ember lehetett kint a találkozón, egyébként 7-0-ra nyertek az angolok. Kevesen tudják, hogy 1907-ben itt állítottak először filmkamerát hazai futballpálya mellé, és bár sajnos az akkori magyar-osztrák mérkőzésnek a felvételei nem maradtak meg, mi találtunk a Magyar Filmhíradók archívumában egy olyan különleges felvételt a 30-as évek elejéről, amely a kövérek és a soványok csapatának a mérkőzését rögzíti.